Hello! Gamertársak, remélem mindenkinek nagyon szép reggel, napja és estéje van. Hajrá, ma is Stanleynek. De most már mondhatom, üdvözlök mindenkit a Stanley Parable 2-ben. Yes. Szintet lépett a játék, úgyhogy indítsuk el. Nem indítom el sosem ezt a játékot nélkületek. The end is never the end. Ja igen, nincsenek sliderek. Most el is indíthattam volna egyébként előre, mert nincsenek sliderek. Imádom ezt a title screen. Ugye megjelentek a collectible-ök, tehát most már gyűjthető tárgyak vannak a játékban, ami nagyon jó, de elvileg azt mondta egyébként a faszi, hogy nem fog adni semmit, hogyha összegyűjtjük mindent, tehát nem fog érni semmit. Ez a gyűjtögetés, gyűjtögetni kell. Már az is valami, hogy összegyűjtjük mind a 6-ot, 6 figurina van, azt hiszem. Miért kék lufi? Miért a kék lufikat választotta? Hogy néznek ki ezek a kék lufik? A fehér sokkal jobban néznek ki. Most túl sok a szín az irodában. Van fehér, szürke, sárga, érted? És akkor még idevel ilyen kék-piros lufit. Miért nem fehér lett? Undorító. Ez eddig nem volt itt. Itt a vödör. Igen. Ez a reassurance bucket. Luffy ül a székben. Stanley pressed the bucket upon every little thing in the office. Nothing responded to the bucket's touch, but it did little to discourage Stanley's belief in the magic of the bucket. Semmi nem reagált eltűnt a new content. Itt volt azt hiszem a new content, ugye? New content ajtó. Szóval semmi nem reagál arra, hogy neki nyomom a vödröt. Nézzük meg. Össze kell gyűjtenünk úgyis az összes figurinát. Nem tudom miért figurinának hívom őket. 6 darab van. És ha jól emlékszem, egyet már összeszedtünk? Vagy lehet, hogy nem. Itt kell lenni egy figurinának. Oh, Stanley, can you feel it? The broom closet. It wants the bucket. You can feel that, can't you? The aura of jealousy. It's as clear as day. This broom closet believes it deserves the bucket. Nem adom oda. I can really feel it now. Nem adom. Enyém a vödör. Belongs in a broom closet. That's nem. What the broom closet is trying to say here. It's supposed to go with the other cleaning supplies. Good for you, Stanley. Shut up. Don't give in. Don't hand over the bucket. I know how hard it must be. Nem nehéz. That the broom closet is putting on your shoulders right now, but you have to be strong. This is your bucket. This is your companion and lifelong friend. Így van, enyém a vödör, hagyja békén. Senki nem fogja elvenni tőlem a vödröt. Főleg nem egy broom closet. Tudtam én, itt van. You found one of them. One of the miniature Stanley figurines. Remember, figurines. No reward for collecting all of these, only the intrinsic pleasure of a job well done. You can't buy that sort of happiness, Stanley. God knows I've tried. So, I implore you to savor each and every moment you come across one of these beautiful figurines. Okay. Meg kell becsülnünk minden pillanatát ennek a gyűjtögetésnek egyébként. Minden alkalom, amikor találunk egyet, mert nem fogunk érte kapni semmit. Most megint belekerülünk ebbe a kiabálós anyám kínjába? A röpülő csillagokhoz? It's just a normal, everyday bucket. Someone else's bucket, perhaps. How did I end up with someone else's bucket? This is all terribly wrong. Surely no good would come from this. Hova tűnt? What sorts of bizarre hallucinations Stanley might experience without the psychologically grounding presence of his bucket. Hova tűnt a vödröm? Add vissza. Hol a vödröm? Hol a lábam? Hol a vödröm? Már megint repülünk. Én a vödrömet akarom. Nem értek el. Hol van a vödröm? Jövök. Megmentelek. Hercegnőm. Mennyi vödör van itt? Hol van az enyém? Miért van ennyi vödör? He had to return to his old friend. It was the only way to truly restore his sanity. And then suddenly, he froze dead in his tracks. He knew where the voice of the bucket had been coming from. The real bucket was inside of him all along. Bennünk van a vödör. Incredibly painful. Stanley doubled over in agony and blacked out. Az igen. This is the story of a woman named Mariella. Yes, és ugyanaz az ending. Csak vödörrel. Mariella woke up on a day like any other. She arose,
got dressed, picked up her bucket of comfort and security, and Picked up her bucket. Ott áll a csaj a vödörrel. Her walk was interrupted Mi by ez? the body of a man who had stumbled through town, talking and screaming to himself, and then collapsed dead on the sidewalk. Right away, she knew what the problem was. Geci. This man had no bucket. Ez volt a probléma, nem találtuk meg a vödrünket. Ranting and raving about an Bennünk van a vödör. all of his actions and how everything is predetermined and free will is an illusion and it's all just a video game. It could all have been prevented if only he'd taken his bucket with him. Yep. Perhaps he didn't Ez volt a baj. realize he'd forgotten his bucket at home in the first place, and she hugged her own bucket even tighter. But of course, Jó, neked van vödröd. heck yes, she thought to herself. My life kicks ass. And she backflipped all the way to work. Backflipped all the way to work. Az komoly. Elszaltózott a munkába. Mi fasz volt ez az ending? Ha? Valaki meg tudja mondani nekem? Ugyanaz volt, mint az első Mariellás ending, csak vödörrel. Ez ijesztő volt, nem akarom ezt még egyszer, hogy eltűnjön a vödröm. Kell a vödör. Ez volt eddig a leghorrorisztikusabb ending. Vödör nélkül végigmenni. Awaiting input. Input received. Jó, fölvesszük a vödröt. Ez a legfontosabb. Minden ajtót megpróbálunk. Nem érdekel? Szerintetek a vödör megvéd azoktól a összecsukódó resmekaniktől, ami összenyomott minket, amikor a női narrátor belépett a játékba? Mindjárt megnézzük. Ahhoz el kell menni egészen a főnő irodájáig, le kell menni a lifttel, majd az exiten kimenni. De még az is... What? How we can find them. Bottom text. Az alsó text, vagy alsó szöveg. Small floating objects have appeared across the office. We have to synergize retrieval. There are many questions. There's no memo from management. How can you tell you spotted one? What makes them float in the air? Who took these pictures of them? A budiba van egy, oda nézzél, ott mutatja. Figures are hard to find. Follow clues provided by employee. 416-os, Red Room, we can do it. Good luck. Na várjál már egy pillanatot. Ez fontos info volt. There will be a reward for finding them all. There will be a reward for finding them all. Less. Maybe we are the collectibles. Shut the fuck up. Milyen kedvesek itt ebben az irodában. Trust the completionist instinct. Én... Oké, bízok. Most, srácok, most elő kell venni a completionist. Oda nézzél? Places to search. Inside a sequel exhibit. Igen? Az volt ugye az első, amivel bemutatta. Stairs, something to do with stairs. Ezt most találtuk meg ugye ellen, a lépcső alatt. Large room. Lots of boxes. Az melyik? Ahol mozgott a cucc, amin fölvitt minket, és leugrottunk róla, amikor kiakadt a pali. Az lesz az a raktár. Somewhere both red and blue. Piros-kék ajtó, gondolom. Nearby a fireplace. Azt nem tudom pontosan. A private but smelly place. Az meg a budi lesz. Jó. Leírta, hol vannak a figurinák. Ennyi. Összegyűjtjük mindet. Engem nem érdekel, a broom closetben nem volt. Akkor erre le már nem lesz semmi, ugye? Nem, erre már csak a... Jó, erre már csak a kocsis röpülős rész van. Akkor megyünk föl, és a budiba lesz. Zseniális. Ott van. Ha, tudtam én. Another miniature Stanley figurine. 3/6. You know, there really must be a snappier name for these things. What about mini stands? Mini stands. Stanley figs. Stanley figs. What about Stanlerines? Yes, I think I like that. Stanlerines. Another Stanlerine under your belt. Stanlerine. Így fogjuk hívni. Nekem tetszik. Na hát akkor már nem kell figurinának hívnom őket, Stanlerine-nek hívjuk őket. Wow. Kinyílt az ajtó, ami eddig nem nyílt ki. Hello. Bejövök vödörrel. Szabad? Vödör van nálam, nem félek használni. Business strategy. Öljük meg a pandákat. Na, azért figyelj oda magadra, mert tarkó leszel vágva. A pandákat hagyjad békén, jó? Szeretjük a pandákat. Hova visz ez a lift? Remélem a halálba. Hé, kinyílnál végre. Kösz. Vigyél föl.
Oh. Azt mondják a számba, hogy Stanley. Hallgass meg. A fülembe suttog már a... Figyeljél! Ugyanoda hozott vissza? El se indult a lift? Vagy fölfele nem megy? Akkor lefele? Most ez mi volt? Na várjál. Remegő is a kép, mintha menne. Nem megyünk sehova, én feltételezem ezt. Ez csak erre van, hogy ide begyere, és élvezd a zenét. Nem fogok itt állni fél órát, hogy esetlegesen mondjon valamit, talán. Stepping into his manager's office, Stanley was once again stunned to discover not an indication of any human life. Várjál. Crushed by the weight of this revelation, Near the Stanley may have fireplace. broken down into an emotional dumpster fire, if not for the soothing presence of the bucket. Even now, in his darkest of hours, did the bucket's warmth and guiding light pierce the dark clouds of confusion and chaos. Yes. It would be with him, always. Mindig velünk. It would. And he knew it. Mindig velünk Two of van. them were inseparable. At this point, Stanley was so absorbed in the tender spiritual connection he shared with the bucket that he didn't notice the keypad behind the boss's desk. Nor in his bliss of simply being near the bucket did he have any notion that the PIN number for the keypad was 2845. Was it that the Near the bucket knew all fireplace. along? Ez volt a Was fireplace, de the ebben a bucket szobában guiding him? nem Yes, volt this is semmi. certainly the most logical explanation. Legalábbis ez egy fireplace, nem tudom, hogy van-e még. Nem emlékszem pontosan. Itt van. A hely, ahova el akartam menni egyszer. The name of Nice. these little Stanley figurines. Négy. And now I'm torn between Stanlerines and Figlies. What do you think, Stanley? Figli! What name better encapsulates the intrinsic sense of happiness that you get from seeing a small number in the corner of your screen go up by one? Let me sit on it. I'm sure it will come to me. Stanlerines vagy Figlies? Melyik a jobb szerintetek? A Stanlerine az kicsit olyan, mint hogyha... Azt el tudom képzelni, mint egy ilyen thing, tudod? Hogy így nevezik el. A Figli az kicsit ilyen, nem tudom. Ez kicsit először is olyan, mintha egy név lenne. A Figli. Másodszor kicsit komikusabb. Stanley and the bucket walked straight ahead through the large door that read Nem. Mind Control Facility. Although this passageway had the word escape written on it, the truth was that at the end of this hall, Stanley and the bucket would both meet a violent death. Mindketten? Biztos vagy te ebben? Szerintem meg fog védeni a The door vödör. behind them was not shut. Stanley and the bucket still had every opportunity to turn around and get back on track. Én hiszem, hogy megment minket a vödör. At this point, Stanley and the bucket were knowingly walking forward into a very painful death for each of them. Nem. Most velem van legutóbb nem volt velem a vödör, most velem van a vödör. Érzem, hogy megment a vödör. Örök nyugalmat és erőt biztosít. Semmi nem veheti el ezt az erőt, és ezt a nyugalmat. Teljes nyugodtsággal hátradőlök és hiszek. As the machine whirred into motion and Stanley and the bucket inched closer to their demise, Stanley reflected on how meaningless the bucket's warmth and comfort had turned out to be. Nem, még mindig érzem. Sure, it puts the mind and the soul at ease to embrace the bucket, but what use is a sense of ease when you're about to be crushed to death? Nem, This is what Stanley thought to himself, megment a vödör. and he sort of kicked himself for wasting so much time carrying a bucket everywhere. Farewell, Stanley. De vagy a wasting of time. Mondom én. Ennyi. Farewell, Stanley, cried the narrator, Köszönjük as szépen. Stanley and the bucket were led helplessly into the enormous metal jaws. In a single visceral instant, the bucket's life came to an end, as it was crushed violently to death. Nem. Velünk marad. Boom. Yes. Köszönjük narratorina. Így fogom hívni. Why not? It was a shame, the death of such a magnificent bucket.
It's true that all buckets are radiant in their own way, but this one stood above the rest. It was a glorious bucket to behold. Hova tűnt a vödröm megint? Megint elvették a vödrömet, adjátok vissza a vödrömet. Kérem a vödrömet! Nem adják oda a vödrömet? Megint elvették. The bucket welcomes you to the grand exhibit. Can you see how arrogant it was for Stanley to take a bucket like this and to claim it for his own? Can you see the hubris that blinded him? Can you see that the bucket is far more noble than Stanley will ever be in his short life? Pukkadj meg. 25 buckets. Ez szerintem... Valamire lehet, hogy több, mint 25. Hát, valami azt súgja. Nem biztos. De amúgy work of art. Attól függetlenül. A bucket with 2 handles. Ez a 4 karú ember helyett ugye a 2 nyeles vödör. Nem volt hivatalosan. Inferno bucket. Ez a középkori vödör. The stress bucket. Non-analogy. Minden negatívum belemegy, és csak nyugalom meg relaxáció jön ki belőle. Zseniális. Ezt nyújtja a vödör. Barlangrajz a vödörről. Oda néz, ott tartják a vödröt. Oda néz. Rájöttek, mert még az állatok is a vödörből isznak, oda nézzél. És rájöttek, hogy micsoda hatalma van a vödörnek. A hátán viszi, nézd meg. De azért, mert nem bírja el, túl nagy hatalma van. És ott a repedéseken csöpög a mennyei manna a vödörbe. És nézd meg, nekik nincs vödrük, szétfolyik a mennyei manna, ők nem tudják hasznosítani. És feledésbe merülnek. Pillanatok alatt. No man can own a bucket, and certainly not a bucket as dazzling to behold as this one. Attól még enyém a bucket. Who should kneel before the bucket. Én le is térdelek. Csak add ide a vödrömet. The hanging bucket. This piece symbolizes the necessary relationship between bucket and humanity. Engem nem érdekel az own good. Kell a vödröm. Szerintetek oda tudok menni, és csak nem szabad lenézni, mint a mesékbe, vagy? Aha, nem nézünk le. Minden rajzfilmbe akkor esel le. Vödör. But there is something we can do. Something we can do together, you Something? and I, that will right this terrible wrong. Na, mondjad, mi az? Hé, na álljál meg. Stanley died. Let him be crushed by the machine. Nem fogok kilépni most. Don't reset the game. Don't Nem. give him another opportunity to run off with another beautiful bucket. We can save the world's buckets from their treatment as tools and implements if only we let Stanley die together. The bucket shall take its place as ruler, as leader, as commander of a new world. Most, ha meghalunk, a vödör lesz a vezér? Kíváncsi vagyok miért. Most, ha emiatt nem lesz meg a vödör, akkor törlöm a játékot. Egyből. Figurine Finders Committee. Meeting today in the meeting room. Figliket gyűjtjük. Jó, figli lesz, mert az rövidebb, mint a Stanley. Input. Megadtuk az inputot. Nagyon jó. Itt a vödör. Megvan a vödör. Nem vették el a vödrünket. Hova visz? A meeting roomba visz a... Várjátok, gondolkodok hangosan. Érthetetlen módon egyébként. Nem. Menjünk erre. Nem ez a Lots of Boxes, ugye? Hanem a másik. Szerintem az lesz a nagy raktár. Oda megyünk. Kell lennie egy figlinek. Muszáj. No, said the bucket. Don't go to the meeting room. Go somewhere else. Cargo lift, yes. Go there. Go to the cargo lift. A vödör mondja nekünk, hogy hova menjünk, érted? Suttog a fülünkbe. Még mindig $5000 bírság jár, hogyha meghalsz. Oké. Egyébként ez a cucc oda visz át, nem? Oda föl. Ha nem ugrunk le. Persze. És ha itt leugrok, mondjuk meghalok, gondolom. Ott a figurine. Vagyis a figli, bocsánat. Itt ha leugrok, nem halok meg. Remélem. Oh, nice. Mi ez az? Fuck. Mi ez a középkori armor? Miről beszélsz? Híbegelünk. Nem akartam leesni. Várjatok egy pillanatot. Micsoda? Hova a francba kerültünk? Én csak meg akartam nézni, mi van ott.
túl nagy a kalandvágyam. Mik ezek a tépek? Narrator dialogue. Ezek a narrátornak a szövegei. Tape recorderen. Azt mondjátok, hogy végig tape recorderről ment. És nem is figyel minket amúgy igazából, lehet. Hanem így felvéve. Jó, nyilván én értem, hogy videójáték, de... Értitek, hogy mondom? Halló? Okay, this is day number 295. Take number... Ez nem is ő. I don't even know. I've lost track. Nothing feels real anymore. The longer I study this bucket, the less sense anything makes. The sheer euphoria I feel every time I pick it up. No matter how many times I've done it, VÖDÖR. it's always the same feeling. VÖDÖR. And the emptiness in my chest when I set it down. What do I do with this treasure? I can monetize it. Monetize it? Yes. Vedd el feleségül. It's unthinkable the amounts of money people will pay for even just an hour with the bucket. This is my golden ticket. But I have to be careful, because as soon as this gets out, there's going to be a target on my back. Az biztos is. Even now, I don't know who might be trying to get... What's that? Who's there? Otherworld. What? Mi volt ez az űrlény dolog? Ez is egy ending? Mi volt ez az otherworldly cucc? Valaki ilyen audionaplót készített egyébként. Elég hosszú ideig, mert valami nem tudom hányadik nap volt, már nem emlékszem. De... Stanley decided to go to the meeting room. Sok. Perhaps he had simply missed a memo. És a vödröt tanulmányozta. A vödör erejét, és hogy miért ilyen... Mi ez a nagy hatalom, amivel bír ez a vödör? És amúgy pénzt akart belőle csinálni, csak valaki... Jöttek valami űrlények, vagy nem tudom, valami. Az úriember gondolom nem él már. Oké. Összedjük azt a figlit, ami... Fel akarom szedni ezt a figlit. Mindenképpen. No, said the bucket. Don't go to the meeting room. Go somewhere else. The cargo lift, yes. Go there. Go to the cargo lift. Getsz. Mindez azért, mert bementünk egy ilyen szellőzőn, vágod? Ahova amúgy nem is kell bemenni. Oké. You're getting close now, Stanley. 5 per 6. You've nearly gotten all of the Figler Anlerines. Very soon, Miket? you'll collect the last one. Figler Anlerines? The first number will equal the second number, and that will be it. We'll be different people by then. Different in the sense that we used to have none of them. And now we have them all. You can't go back to when you had no Figler Anlerines. None of us can. Figler Anlerines? De mióta hívjuk így? Nem hívjuk így. Milyen név ez te? De lehet ugrani szerintetek amúgy? Mi van, ha leugrok? Hol esek a legkisebbet? Itt, mert itt a targonca. But Stanley feared that any path he walked might lead to the separation of himself and the bucket, his dearest friend. So he threw himself to his death, that they might die in one another's arms. How deeply touching. Nagyon igen. Engem is megérint legbelül. Ez... Figyelj, egymás karjaiban haltunk meg a vödörrel. Erről ennyit. Best ending ever. How long was I sitting there? Stanley wondered to himself. Minutes? Days? Centuries? Did something crucial happen while my senses were turned? He made a note to be more careful with time from now on. Wait a minute. Stanley picked up the bucket and smiled. He'd never be alone again, not truly alone. Eddig ezt nem mondta. Ez új szöveg, amit most mondott. Azt mondta, hogy Stanley nem tudja mióta ül itt, meg mi van, mennyi időt telt el. De hogy mostantól
óvatosabb lesz az idővel? Hogy hogyan tölti az idejét, gondolom arra? Vagy ez most egy warning a játéktól? Figyelmeztetés, hogy figyeljünk oda, hogy mit csinálunk? Itt. Hát, ha van valami. And so the two of them detoured through the maintenance section and walked straight ahead to the opposite door. Imádom, hogy amúgy minden dialogra, amit a legelején elhangzott, az első ilyen endingeknél, meg az első végigjátszásoknál, azt konkrétan újra vették VÖDÖRrel együtt. Most már nem csak Stanley megy, hanem a Stanley a VÖDÖRrel megy. Hoppá. Ezt be lehet csukni. És a másik irányba nyílik ki. What the fuck happened? Mi történt a szaturációval? Wow. Álljunk egy pillanatra, ide nézzetek. Ha belépsz, akkor ilyen izé lesz a kép. Akkor egy maradt elvileg, ugye? Várjál már. Somewhere both red and blue. Az a piros, az a kék-piros ajtó lenne? Megvan, a raktár. És le kell ugrani. Amikor leugrottunk a mozgó cuccról, akkor történt. Yep. A VÖDÖR ad erőt, és a VÖDÖR irányít. A VÖDÖR mutatja az utat. Mint a Harry Potterbe a banya. Jó, itt valóban meghaltunk egyébként. Most akkor menjünk erre, amerre kell, és akkor nézzük meg, hát ha van good ending, hogy ki tudunk szabadulni a VÖDÖRrel. Stanley and the bucket both wondered to themselves. Minden újra van véve VÖDÖRrel. Zseniális. Was the bucket under the mind control facility's influence as well? Had the bucket been told to do things it didn't wish to do? What kinds of things does a bucket want to do? A VÖDÖR nem lehet, az nem lehet agymosás alatt. These questions raised furiously in Stanley's feeble mind. A VÖDÖR nem. Túl nagy az ereje. Csak a VÖDÖRben bízhatunk. Two best friends, Stanley and the bucket, up against the world. They high-fived in a really cool way, and the bucket made a sassy comment about taking down the system. Nice. Pacsi. Nagyon menő pacsi. Off. Stanley and the bucket waited in blackness. Was it over? Yes, they had done it. Nice. Stanley and the bucket had defeated their greatest and darkest enemy, freed themselves from the tyrannical grip of the evil mind control machine. Freedom was now mere moments away. Excitedly, the two of them began to discuss the kind of life they wanted to live once they stepped through this massive Közös életüket tervezik. The bucket wanted to learn to roller skate. Stanley wanted to sneeze in every country on Earth. Both of them wanted to begin watching a movie, any movie, but then stop it halfway through and begin watching it in reverse from the end. True, it was a simple life they envisioned, but it was one they'd lived together, with one another to lean on, to trust, to support. Nagyon ambiciózus. What? Wait. Hey. What was happening? Why had the door stopped? Miért was Stanley and the bucket not about to be freed? Na, álljunk egy An unbearable silence filled the room, lingering in uncertainty. Until finally the truth hit Stanley square in the face. This building did not want the bucket to leave. Fuck you. Even the facility itself recognized the incredible calming presence of the bucket. Needed the soothing warmth of the bucket. Lengths not to part with the bucket. Hadd menjek ki. No. Stanley can't leave this place. Not while he has such a precious bucket in his arms. Nem engedik ki a vödröt. This building has anything to say about it. Stanley realized he would never again leave this very room. But at least he has the bucket. Nálunk van a vödör. Trapped eternally in darkness isn't really so bad, Stanley thought to himself. As long as I have my bucket with me, right? I'll be okay, won't I? Stanley gulped. Very soon now, he was about to find out. The end is never the end, is never the end, is never the end. Fuck. Szóval nem lehet kijutni a vödörrel. De ez is egy ending.